Mi biztos? Igen. Na, ezt mondom, geci. Bevertem Jó, a azt hiszem, fejemet a betonba. Kicsit se vagyunk retardáltak, ez 4 repül egy izébe. A DMV-be? Nem. Mászok fel, az lehúzza a lábamat. Várjál, hát De geci! Hát lenyílt a plató. Mindjárt, jó. Nagyon jó. átélgeti a világot. Majd én vezetek inkább, jó? Várjatok, geci. Geci, kiestem. Be tudtok De ülni ide? geci. Jobb fönt. Menj már, nem látta Bálint. Kiestem a kocsiból, várjál. Várjál, majd én átülök. Nem. Jaj! Tudok egy shortcutot, hallod? Jaj. Jaj. Várjál. Aha. Jó. Oké. Jó, inkább vezess te. Kis látványosságba belevigyünk. Ez is. Aha. Várjál. Kis látványosságot nézd. Ne legyen unalmas. Mutatom a elmest. Vigyázat! Mutatom az elmest. Ez jó. Ez itt a hol. Ha itt hátra eljövünk, egy pillanat. Jó, addig én elmegyek. Kicsit húgyozni. nehezen nyílik az Nem, ajtó, húgyozni. nem oda nem megyünk, oda sem megyünk. Itt vagy mellettem? Igen. Jó van, Ártudító, mondjad csak. Jó. Mi az ember? Jöttünk, az jó. Aha, oké, Ártudító, oké. Egyre jobb. Egyre jobb.